vissza is tértem. Így lett megoldva. Sokkal kisebb a késés, és így nektek most nagyon jó. Na. Szóval nekünk ételre lesz szükségünk. Itt. Hopp, meg is van. Mekkora szakadék, te úristen! Átjutunk nyugodon. Veszélyesen az előugrani. Kemencét még nem készítettem. Jó klaviatúra van, és kocok tetszik. Ez egy Kikron K10 Pro Brown Switches. Kitűnő klaviatúra egyébként, tudom ajánlani. Nem 60 000-ért. Megsútosták. De egy hosszú videó lesz, szóval tiszteljetek, mert itt delivery van. Magyarosítani akartam, de végül nem magyarosítottam. Már most nem akartam. Hülyen hangzott volna. Ezt figyeljétek. Bák! Ti dubókat tudtok ilyet csinálni? Na ugye. A fényben is rendelkezünk. Nem növi. Jaj. Komolyan törés kacok, nem is szóltok? Énekelj valamit? Az úton majd néha. Jó volt. Tudok lenni a szerelem. Meg tudok olyat is, hogy macika, macika, gáspár, lacika. Az a helyzet, hogy itt csak lefele út van. És egy 100 tékkel nem biztos, hogy okosok lehet megközelíteni a bányahelységet. Már van itt Glowberry. Olyan, mint a Blueberry, csak világít. Nem kék. De lássátok, akkor a parkourozó vagyok, PvP boss. Parkour boss. Teszünk egy jelölő berendezést. Elkeresem a gombot, nem tudom, hogy az M. A B. Jól emlékeztem, nem csak az emlékezetem, van itt gomba. Amire most nem lesz szükségünk, mert nem. Szóval van egy cukornál, amire lehet szükség lesz a későbbiekben. Ez egy végigjátszás, mert nem tudom miért, úgyhogy meddig játszom. Elkezdett akadni a játék. Raffinált. Koncertlankodik az FPS-en, nem ennyi szokott lenni, de lássátok, nem tudok csalni se. Látjátok, hogy nem csalok, nem úgy gonosz. Sweet berries, ez kell, mert van Farmer's Delight mód, és ezzel lehet nagyon jó ételeket készíteni. Ültettem egyet. Környezetvédelem. Láthatjátok, benne van a Biome-Supplant is. Benne van az Alex's Mod, de egy Hummingbird. Ilyen az nem bánt. Még ezek az FPS lankok. Elfogadom más játék is. Minden minden poc videó, ami nem is megy. Bal oldalon is van most egy monitor, előttem van kettő, meg jobbra is így képzeljétek el. Most hatalmas a setup. Skaszok! Miért nem szóltok, hogy odult egy szakadék, majdnem meghaltam.
nem vagyok a jó vigyázatos, már rég végem lett volna, mert ti gonoszok vagytok. Nagyon szerettem bennetek, azt hittem, hogy szóltok. Mindegy, itt elkaptam a játokat. Hoppa, jugra-bugra, ez meg egy bison. Vagy nem? De vagy nem. De nagyon jó a bárba, és a bartender megkérdezi, why the long face? Meadow Swords. 8 darab porkchoppal rendelkezek. Ez a testeledik, ami hatalmas problémát jelent, hogyha nem mondjuk túlskacok, ígérjétek meg, hogy végigviszitek az álmomat, és kijátszátok helyettem a játékot. Jó, nem tudom. Még egy 20 perc belefér. Most rendes. Amúgy nem lesz vágva a videó, mert minek? Raccoon. Ezt tud lopni szerintem. Szóval távol kell magamat tartanom. Úristen, egy robbantós. Csak nem egy falva. Ó, de hogy nem. Egy légy. Mint halálig jó légy. Most megtelepszünk, valahol aludnék bontető a fejünk felett, skacó. Szóval ez tökéletes epizódzárás. Ez az első évad egyébként, a második évadban megnyerjük a játékot, abban csak kijátszunk. Majd Setede is, hibátlan. Nem mintolni kéne, nem schlafen egyet. Ich möchte schlafen. Ez 10 év van német tudás. Itt is sok zsákmány van. Skocók, hol egy ágy. 24 óráig betöltöm egy faluba és megpróbáltam túlélni, de nincs ágy. Mi a csuda történt? Sweet dreams are made of it. No. Who am I to disagree? I travel the world as 7 seas. Everybody. No. Szerintem ez az epizód annyi volt, ha tetszett, iratkozzatok fel, és ne felejtsétek el lájkolni a videót, iratkozzatok fel, és nyerjük meg közösen a videójátékot.